Egy különleges produkciót hoztál, mert nem jöttél üres kézzel. Így van, általában, hogyha rendezvényről van szó, akkor nem szoktam üres kézzel jönni, és hát ez is egy csodálatos nyári rendezvény itt a Balaton partján, mint ahogy még lesz is sok, de ne vágjunk előre ennyire az időben. Amit hoztam, a Kócos Artista és Gólyalábas Társulat tagjai, ők vannak hárman, ebből ketten jelen pillanatban éppen zászlókat lengetnek gólyalábakon, valamint van egy ilyen műsorunk, hogy nappali artista varieté a Kócos Társulattól, és ebből láthatunk most egy részletet, mégpedig egy kötéltáncos számot. Hát jöjjön is. Történjen meg! Bravo! Nem valami hihetetlen a magasság, de mégis az embernek tényleg összeszorul a torka, a szíve, amikor nézi ezt a produkciót. Igen, ez így igaz. Ez egy igazi kötéltánc, tehát ez nem műanyag, itt elég egyszer mellé lépni, és már borulna a mutatvány, de itt hál' Istennek professzionális előadókról van szó, akik tényleg főállásban ezt teszik, tehát hivatásos artistákról beszélünk. Úgyhogy hát ha én próbálnám, vagy esetleg te, akkor lehet, hogy a felese lenne tréfa. Így viszont egy nagyon komoly számot láthattunk, és nagyon sok mást is láthatunk még tőlük, hiszen nagyon színes egyéniségekről van szó. A teljesség igénye nélkül nézzük végig, hogy milyen
elemeket, milyen produkciókat láthatunk? Tehát vannak gólyalábas produkciók, van ugye a kötéltánc, és még? Hát a Kócos Gólyalábas és Artista Társulatnak, a jelen társulatnak, akit hoztam, nekik ezen kívül van még egy ilyen nappali, gólyalábas, mutatványos, vásári jellegű, ilyen utcaszínházi előadásuk. Egy olyan ilyen interaktív vásári komédiát kell elképzelni, az élőzenés kísérettel, meg és szoktunk csinálni óriási felvonulásokat is, különböző vásárok, fesztiválok, falunapok, stb. Alkalmával, tehát ez egy ilyen komplex produkció, amelyet szoktak tőlünk kérni a sok másik mellett, mint ami van nekünk még. Tévés felkéréseket is vállalhatnának, mert létre nélkül elérik a lámpát, csak mondom. Hát ez most éppen az. Akkor ez a fő próbája a tévés fellépésnek. Összerakni egy ilyen produkciót, az mennyi időt vesz igénybe? Mert nyilván ez nem olyan, hogy összeállunk a bandával, és akkor valamit játszunk, vagy majd meglátjuk, srácok, jammelünk egyet. Tehát itt nagyon pontos, nagyon kiszámított, nagyon koncentrált mozdulatok és program kell. Így van, igazad van, de egy idő után, tehát mondtam, hogy profi artistákról van szó, már tudnak bizonyos panelekben gondolkozni, csak úgy, mint a muzsikusok is bizonyos nótákban, amik ugye standardek. Hát náluk is megvannak ezek a bizonyos műsorszámok, hogy mit lehet egy drótkötéle, mit lehet zászlókkal, mit lehet gólyalából, mit lehet tüzes eszközökkel, mert ugye az is van, tehát tűzzsonglőrködünk is, sőt tűzzsonglőr játszóházat is tartunk, tehát nagyon sok minden van ebben a csapatnak a tekintetében, de mint mondtam, nekem nagyon sok más különböző produkcióm van még, amelyeket ugyanígy forgalmazok. Több mint mondhatom azt, hogy 20 éve szervezel programokat? Ha így van, ez az év, ez jubileum, és hát mondjuk több szempontból is emlékezetes marad, főleg a mi műfajunkban, de hát előre meneküljünk, úgyhogy azért mondom azt, hogy végre most már a szó legszorosabb értelmében is lábra tudtunk állni, legalábbis gólyalábra, és ez így van a többi produkciónk esetében is. A 20 év alatt már megfordultak nálunk nagyon sok más mutatványosok is, de jelenleg is repertoáron vannak zászlóforgatók, egy kifejezetten olasz mintára készült produkciókat bemutató zászlóforgató produkció, a Frescobello zászlóforgató csoport. Velük is szoktunk felvonulásokat tartani, a látványos utcai felvonulás dobosokkal, zászlósokkal és bemutatóval, de vannak óriásbábosok, még tűzzsonglőrök, óriásbubi pukkantó, össztépi mulatság, vannak azon kívül gyermekprogram, amelyünk szép számmal, de még vertisünk is van, a sárkányokról nem is beszélve. Akkor azt gondolom, hogy az artisták vagy a gólyalábasok azok ilyen örök klasszikusok az elmúlt 20 évből, tehát hogy őket mindig mindenféleképpen, ez már a középkorban is bőven volt, mármint ezek a műsorszámok, ezekből bőven láthattak akkor is a közönség, az utca embere, hiszen elsősorban utcaszínházi produkciókról beszélgetünk. Persze, ezek kortalan dolgok, de van középkori gólyalábas műsorunk is, van egészen olyan is, amikor LED fényekben pompáznak a gólyalábasok, tehát van LED show produkciónk is, ez is egy egyedülálló különlegesség. Én úgy specializálódtam, és erre jó volt ez a 20 év is, hogy azokat a produkciókat szedtem össze, amelyek ilyen kuriózumnak számítanak, és tényleg ilyen unikum még a szakmán belül is. Te zenészként, bábszínészként felhagytál már az előadó művészettel, vagy szoktál még fellépni? Hát most ha kicsit ilyen csúnyán és tízszerűen szólva már csak úgy lépek fel, mint a járvány. Bocsánat, ezért a kis megjegyzésed, de ezt most nem bírtam valamiért kihagyni. Nem, mostanában már nem. Egyik szakmám az, hogy zenész vagyok, és már csak nagyon ritkán fogom meg a dobverőt, mert ugye dobokon játszottam. 88-ban voltunk egyébként, úristen, több mint 30 éve Ki mit tud döntős zenekar, tehát akkor azért elég jól, mert nagyon sok embert megismerhettem. Utána bábszínészként dolgoztam, ugye elvégeztem most is, majd újságíróként, tehát elég sok embert megismertem, ami arra mindenféleképpen jó volt, hogy azokkal az arcokkal, tehetséges művészekkel tudjam körülvenni magamat, és azokkal tudjak együtt dolgozni, akik valóban egy olyan extravaganciát képviselnek, amely ritka ebben az országban is. És ha jól tudom, akkor Csukás Istvánhoz is köthetően van egy produkciótok. Igen, nem is annyira Csukás Istvánhoz, mint a Sárkány Fesztiválhoz, mert ugye hát Csukás István neve fémjelzi valóban ezt a fesztivált, ez Balaton-Szárszón immár 10. alkalommal, 10. éve rendezik ezt meg, és 10. évből, hát az van most, de egy olyan 4-5 alkalommal, nem emlékszem pontosan, de visszajáró vendégek vagyunk éves szinten, és oda sárkányos produkciókat szoktunk vinni, amiben van az is, mert hát sárkányfesztivál stílszerűen, úgyhogy roppant módon inspirálólag hat ránk ez a fesztivál, mert mindig kitalálják ott a szervezők, hogy de legyen már benne sárkány, de ne az, ami tavaly volt. És így aztán mindig muszáj vagyunk valamit újítani, és belecserkészünk egy-két olyan
hát most nem árulok el titkot, azt hiszem, hogy sárkányos elemet nyilván, ami odáig nem volt, és utána ez mind mi repertoáron maradt, tehát sárkányokban jók vagyunk. Nagyon szépen köszönjük, hogy a vendégünk voltál. Én köszönöm, mi köszönjük a